Na, sziasztok! Én Vidor vagyok, és itt van velem Levente. Na Mizu? Illetve Bazsi, aki sajnos már nem tud itt lenni a beköszönésnél, mivel jelenleg is egy kihívásban vesz részt, amiben a szülei lekapcsolták nála az áramot, a gázt és a vizet. Sok szerencsét kívánunk neki! A mai videóban a repóval fogunk játszani, ahol remélhetőleg sok kalandban és meglepetésben lesz részünk. Na akkor vágjunk is bele! Költem. Szétlézerezhettük volna. Na mindegy. Azt csináltam, bro. Ja, de nem Itt azzal. lent van a izéje, gömbje. Majd hozz fel. Óvatosan. Barabás, az nehogy eltörd, jó? Tenni már, úgy ismersz engem. Azt mondani, hogy neki porcelán koccantod boltban. és vége van. Gnómok. Ez mi a szar volt ez a hang? Ezt nem mondod, mennyit ér? Júj, de beszartam. Itt a szobapici. Oké. Jaj, itt egy kis duck. Az mit csinál? Ne nyúlj hozzá, jó? Gyorsan. Jó, csike. Jó lesz. Ne! Wow! Jó, meghalt! De nem tudjuk eladni. Bicikli! Meghalt, de nem tudjuk eladni. Akkor van egy ötletem, mit csinálja? Jó, erre... Ne. A biciklit töljük meg vele. Ja nem kell megölni. Várj. Ezt hogy Meghúztad. csináltad? Hogy ütöttél a kutyát? Nézd. Gyere. Nem mindig sikerül. Így. Na, hogy is volt ez? Hogy is volt a kutya? Hát ezt nem hiszem el. Még elpróbálkozva level. Mindkettő rendeztek. Ne! Nem. Ah! Itt van valami szar.